Sziasztok! Megnézzük ma, hogy a valaha szeretett kedves, ő vele mi van? Hogyan van? Mi történik vele? Gondol-e még rád? Egyáltalán hogyan éli a mindennapjait? Akkor kezdjünk is hozzá. Azt kérdezzük, hogy az a személy, akire te most gondolsz, akivel valaha kapcsolatban voltál, ő vele mi a jelenlegi helyzet? Mit tudhatunk meg erről? Mi az, amit róla meg lehet tudni? Kijött az özvegyember, a bíró, a szomorúság, a tolvaj és a gondolat. És úgy tűnik, hogy most ő nagyon magányosnak érzi magát, nagyon bezárkózott, exes kirakásról lévén szó. Itt van a bíró mindjárt a második helyen, tehát én nekem az úgy jön, hogy leginkább azóta, amióta ezt a döntést, egy döntést ő meghozott, valószínűleg az a döntés, ami a veled való szakítás, vagy hát ha régen volt, akkor már ugye mással is szakíthatott, de minden esetre ezt ő nagyon nehezen éli meg, nem túl boldog, hogy így mondjam, és ezen nagyon sokat agyal, hogy miért van ez így. Nagyon sokat gondolkodik rajta, hogy ezzel, hogy ő ilyen meglopottnak érzi magát, ez őt miért szomorítja el. Mert ő nem gondolta azt, hogy amikor ez a döntés megszületett, hogy ilyen érzés fog benne lenni. Tehát, hogy ez a meglopottság érzése, ez a szomorúság érzés, és hogy ezen ő egyáltalán ez neki eszébe jut. Tehát ilyen dolog jön most, és megkérdezzük, hogy mit jelent itt az özvegyember. Mi az, ami miatt ő nagyon magányos, vagy bezárkózott. Kijött rá a kevés pénz és az özvegyasszony, és a gondolatra is kérdeznék, mi az, ami az ő gondolatait most így leköti. Kijött rá a szerencse, az utazás és a lelkész. Tehát az özvegy férfira kijött az, hogy nagyon hiányzik neki az ő párja. Akit nem tudjuk, hogy te vagy-e, de az, akit ő párjának gondol. Keveset, vagy pedig kevésnek érzi magát a párjához, és talán ezért született meg a döntés. Talán ezért van itt ez a szomorúság, de akkor rákérdezek a szomorúságra is, hogy mit jelent a szomorúság, miért van itt a szomorúság. Kijött rá a szerelmes nő és a levél. Hát én azt gondolom, hogy ő megfosztva érzi magát, így az ő általa szeretett nőtől, szeretett személytől, és ezért van benne ez a hiányérzet, ez a magányosság, ez a befelé fordulás, és nagyon sokat gondolkodik, hogy milyen szerencse lenne az, vagy mi kellene ahhoz, hogy ő szerencsésnek érezze magát, és erre az a válasz, hogy ha valamilyen lelki kapcsolódás, lelki utazás, az végbe mehetne az ő életében. Tehát, hogy valahogyan lelkileg tudna kapcsolódni. Tehát ő erre jutott, hogy ő neki most ez az, ami igazából nagyon hiányzik, ez az, amitől ő megfosztva érzi magát. Jó. Megnézzük akkor, hogy mit gondol, ugye ez csak a helyzetéről szólt, hogy milyen gondolatok foglalkoztatják,
Ez csak arról szólt, hogy ő szerencsésnek akkor érezné magát, hogyha lelkileg is kapcsolódhatna valakihez. De egyébként milyen gondolatok foglalkoztatják? Ismét középre kijött a tolvaj, ami után az állandóság jött, tehát a özvegyasszony, örvendezés, tolvaj, állandóság, levél, tehát ő úgy gondolja, hogy őt végérvényesen kihasználták, kifosztották, és nem biztos, hogy a rád gondol, tehát nem biztos, hogy az a személy fosztotta ki, az is lehet, hogy ő magát fosztotta ki, csak ezzel még így nem néz szembe, csak az a lényeg, hogy kifosztottnak érzi magát, tehát meglopottnak, olyan kiüresedettnek, olyan minden mindegy már ebből az életből, olyan nem látja azt, hogy itt még valami jó lehet, mert ugye úgy kezdődik, hogy özvegyasszony és örvendezés, és a gondolatai az a múltba réved, hogy milyen nagyon is jó kis együttlétek voltak ezzel a személlyel, akit itt az özvegyasszony megtestesít, akivel csak úgy nagyon jól el lehetett lenni, és a végén megint kijön a kommunikáció a levéllel, tehát, hogy ugyan megfosztva érzi magát, és arra gondol, hogy de jó lenne valakivel erről beszélni. De megkérdezzük, hogy kivel szeretne ő erről beszélni? Vagy mi az itt ez a levél? Mit tudhatunk meg erről? Kijött rá a gondolatok, a hűség és a házasság, és ez megint azt erősíti meg, hogy ő rengeteget gondolkodik ezen, de valamiféle kötelék őt megköti. És itt most igazából a kardok 8-as lap jut eszembe, amikor ő magát köti meg. Tehát lehetséges egy olyan kötelék, és most nem kell arra gondolni, hogy ő kapcsolatban van, mert ez itt jelentheti azt is, hogy ő kapcsolatban van, de most jelentheti azt is, hogy és nekem mivel egészen más jött, ezért most én arról beszélek, ami nekem jött, hogy lehetséges, hogy a saját magát köti meg a saját gondolataival, azzal a dologgal, hogy ezt ő már nem teheti, hogy ő nem beszélhet, hogy ő nem kommunikálhat, mert ő elkötelezte magát mondjuk egy távoli munka mellett, ő elkötelezte magát egy akármi más mellett, és nem amellett, hogy ő most beszélgessen. De mit jelent itt az özvegyasszony? Még erre rákérdezünk. Mit jelent az özvegyasszony? Ki ő? Kijött rá a katonatiszta lelkész, az utazás, a hamisság és a szerencse. Na most ez a személy, ez lehet, hogy fizikailag közel van hozzá. Ugye az előbb ott az özvegyférfi, kevés pénz özvegyasszonnyal jelent meg, és lehetséges, hogy ez az özvegyasszony fizikailag közel van hozzá, akivel régebben még jól el tudtak lenni, úgy a mindennapokat jól meg tudták élni, de ez valahogy elveszett a tolvajjal. És itt is azt mutatja, hogy a katonatiszt lelkész, hogy egy nagyon nagy lelki távolság van köztük.
és az utazás hamisság szerencsével pedig egy olyan gondolatot jelent itt nekem, ami nem igazi gondolat. Tehát, hogy a szerencsét, mint álcát, vagy hogy a dolgok jobbra fordulását a szerencsétől várja, de ő pontosan tudja, hogy ez nem igaz. Tehát, hogy teljesen mindegy, hogy hogyan alakulnak a dolgok, hogy ebből nem lesz jó, mert nem lesz régi, nem lehet visszahozni a múltat. De itt ez a 3 lap én nekem erről szól, mert hogy ott van a katonatiszt és a lelkész, tehát hogy ott pontosan tudja a gondolataiban, hogy itt már olyan nagyon mély ez a szakadék közöttük, a lelki szakadék, hogy a kísérletek arra, hogy majd itt a szerencse megoldja a problémájukat, az mind hamis duma, amit magának így vall. És azért jött itt akkor a végén is a hűség és a házasság lapjával a kardok 8-as, tehát az önszabotás lapja, hogy ő ezt így el akarja fedni, ezt az igazságot, hogy ő tudja, hogy ezt nem lehet már helyrehozni, csak mégis ezzel vigasztalja magát, hogy de hát én ezt mondtam, de hát én azt ígértem, de hát én így gondolom, és ezt így gondolom akkor is, mert hogy nem igazok azok a körülmények, amiket látok, nem igazok az, hogy már nincs ebben öröm és vigasság, mert ott jön a szerencse hamarosan. Tehát, hogy én ezt így nagyon összefüggésben látom, ezt a két oldalt, vagyis ezt a két kiegészítő oszlopot ilyen szempontból, hogy nem néz szembe az igazsággal. Tudja, hogy eltávolodtak, de valahol úgy nem akarja azt tudomásul venni, hogy ebből már nem lesz visszaút. Akármennyi időt is adnak neki, vagy ad neki ő. Jó, hát akkor megnézzük, hogy ő neki milyen érzései vannak, milyen érzések vannak benne jelenleg. Bár ugye már az előbb láttuk, hogy magányt érez, meg szomorúságot, de egyébként milyen érzések vannak még. Mert hogy legalább 20-30 féle érzés létezik még ezen a két dolgon kívül, amit így a kártyák is el tudnak mondani. Úgyhogy erre kérünk rá, hogy milyen érzések vannak benne. Állandóság, szerencsétlenség, betegség, szerelmes nő és gondolat. Hát, ez alapján ennek a valaha szeretett személynek a gondolatai teljesen kitölti egy számára nagyon-nagyon fontos nő, vagy hát fordítsd úgy, ahogyan ez téged érint, mert minden pillanatban nagyon tüzes gondolatai, érzései vannak. Szinte már betegesnek érzi ezt, ahogyan ő ehhez a szenvedélyhez, ehhez a lánghoz viszonyul. Ez egy nagyon erőteljes érzelmeket mutat. És nem csak olyan, hogy mit tudom én, valamikor eszembe jut, vagy este, ha lefekszek, akkor rágondolok. Nem, ez reggeltől estig gyakorlatilag. Tehát amikor éppen nem foglalja le az agyát valami nagyon olyan munkával, amihez oda kell figyelni, akkor ő állandóan ebbe az érzésben van. És akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség,
mit tudhatunk meg erről bővebben. És még egyet. Hát a vágy és az özvegy férfi. Igen, tehát mit mondtam, hogy ő nagyon szenvedély. Tehát ő próbálja ezzel a magányba folytani, a magányosságba, a befelé fordulásba próbálja ezzel a technikával próbálja leküzdeni azt az elképesztő vágyat, amit ő érez ezután az iránt, a nő iránt. És megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg erről a szerelmes nőről. Mit tudhatunk meg a szerelmes nőről? Kijött a levél, a ház és a házasság. Hát egyes esetekben lehetséges, hogy ez abban a házban van, vagyis ott lakik, vagy ott azzal van összefüggésben, azzal a házzal, ahol ő most lakik, ez a szerelmes nő. Más esetekben viszont lehetséges, hogy egy olyan elköteleződésről van szó, amit ő szóban elmondott valaha, de nem lett belőle semmi. Mit gondol még ő? A gondolatra kérnék szépen itt az érzéseknél. Kijött rá a gyermek, a halál és az özvegyasszony, és próbálja úgy megszüntetni magában ezeket az érzéseket, amit a gondolattal. Tehát a gondolataival próbálja felülírni, és egy teljesen más dologra gondolni, mint ami egyébként valójában foglalkoztatja. Ugye már az előbb a gondolatnál is kijött az, hogy ő nem akar szembenézni vele, saját magát szabotálja, a gondolatait, és itt is megint arra jön ki, hogy nagyon érzi ezt a fékezhetetlen vágyat, ezt a szenvedélyt, ami benne van, amiben belebetegszik, szétégeti a lényét, és ő mégis mást gondol, és ő másképp akarja, és ő másképp egóból, agyból másképp akarja, mint ahogy ez itten, ahogyan ő érez. Jó, hát akkor megnézzük, hogy te vagy az, akire ő gondol, érez, vagy egyáltalán veled kapcsolatban gondol-e még rád, mit érez irántad? Tehát először megkérdezzük, hogy gondol-e még rád, mit gondol ő, amikor rád gondol. Mit gondol ő, amikor rád gondol? Veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak? Erre kérdezünk rá most. Milyen gondolatai vannak, amikor veled vagy rád gondol? Özvegy férfi, szomorúság, szerencsétlenség, a betegség az jött magától, és a remény. Ha rád gondol, ő magányos,
érzi magát, és szerinte te is az vagy. Azt gondolja, hogy szomorú is vagy, és itt megint kijött ez a szerencsétlenség-betegség kombináció, tehát, hogy lehetséges, hogy rád gondol ilyen mérhetetlen nagy szenvedéllyel, ami az előbb megmutatkozott már, és valamiért reménykedik is veled kapcsolatban, és megkérdezzük, hogy mi ez a remény, miben reménykedik ő veled kapcsolatosan. Mi az, amiben ő veled kapcsolatban reménykedik? Mi az, ami ő veled kapcsolatban reménykedik? Mi az, ami ő veled kapcsolatban reménykedik? Kijött rá a halál, a pénz, a bosszúság, a bíró és a szerelmes nő. A halál és a pénz az egy nagyon nagy átalakulást jelent itt, nagyon nagy átváltozást jelent az ő gondolataiban, az ő belső belső küzdelmeiben, és a bíró és a szerelmes nővel pedig azt, hogy te vagy az, akit ő ilyen nagyon, az élete nagyon nagy nőjének tart, és ez a veled kapcsolatos hozzáállásában, a reményeiben történt ilyen őrült nagy változás, annak hatására, hogy olyan nagyon nagy belső küzdelmeket ér meg. És megkérdezzük még, hogy az özvegyember itt mit jelent, vagy mit tudhatunk meg. És ismét ugyanaz, féltékenység, szerencse, hamisság, gondolat és levél, félelmei vannak, hogy nem lesz szerencséje, és nagyon gondolkodik egy beszélgetésben veled kapcsolatosan, de hogy az nem fog jól alakulni, és ez őt nagyon zavarja. Ez nagyon fél is ettől, és lehet, hogy ezért mondjuk nem is közeledik hozzád. Minden esetre úgy tűnik, hogy az ő reményeiben azért az szerepel, hogy itt köztetek valami nagyon nagy átalakulás, változás áll be, és mindegy, hogy milyen döntés volt a múltban, az most valami jobb irányba változik. Bár ez nagyon a távoli jövőre utal, hogy ezek a reményei mikor teljesülnek, egyelőre csak tényleg olyan vágyálomként van benne. És megnézzük akkor azt, hogy milyen érzései vannak a veled kapcsolatban, mit érez ő irántad. Mi az, amit ő irántad érez? Mit érez ő irántad? Mit érez ő irántad? Mit érez ő irántad? Kijött a házasság, a hamisság, a katonatiszt, a halál és a váratlan öröm. Hát lehetséges, hogy arról volt szó, vagy lehetséges, hogy egyes esetekben mondjuk kapcsolatot, elköteleződést ígért, vagy arról beszéltetek, és ez meg
ezt nem teljesítette be, ezt az ígéretet, vagy ezt a beszédet. És az érzéseiben meg az is benne van, hogy ez a nagy távolságtartás, amit veled kapcsolatban érzett, az nagyon átalakul, és tulajdonképpen ott mélyen bent magában ennek örül is valahol, és bár eléggé meglepte, amikor ezt így tapasztalta, hogy ez így megváltozott benne, de úgy tűnik, hogy azért örül neki. Mit jelent itt a hamisság? Megkérdezzük, hogy veled kapcsolatos érzéseiben. Hát kijött rá a pénz és a levél, és lehetséges, hogy például olyanról volt szó köztetek, hogy az anyagiakról, és hogy annak ő túlságosan nagy, vagy sokkal nagyobb fontosságot tulajdonított, mint ahogy azt kellett volna. És erre is rádöbben így utólag, hogy talán az nem volt helyes. De még a halálra is rákérdezek, hogy mit jelent itt a halál. Kijött rá a remény és a betegség. Még megkérdezem, hogy mi ez a... miben reménykedik ilyen nagyon... Hát az özvegyférfi és a hűség jött ki. Tehát, hogy veled kapcsolatos érzéseiben betegesen reménykedik abban, hogy kitartasz mellette. Most én nekem ebből ez jön, hogy kitartasz valahogy mellette. Még akkor is, ha nincs veled. Valahogy hozzá hűséges maradsz. Ez olyan kicsit nem jó gondolat, de mintha arra vágyna, hogy ő éli az életét, de te azért epekedjél utána, és vágyjál rá, és maradj meg ott neki, mint a költöknél a múzsák, valahogy, én nem is tudom. Tehát, hogy, vagy nem biztos, hogy ez jó hasonlat, de hogy neki szüksége van arra, hogy ő utána epekedjenek, akkor inkább így mondom. Valahogy nekem ebből most ez jön, hogy ez neki ösztönzőleg hat, ez neki nagyon jól esik, hogyha így azt érzi, hogy ő még van, hogy neked még fontos. És erre vágyik, ebben reménykedik, de nagyon, hogy megmaradsz, vagy megmarad ő neked a szívedben mindig is. Bár ő nem mutatja annak jelét, hogy közeledni akar, de mindjárt megkérdezzük ezt is, hogy fog-e tenni lépéseket feléd a következő 1-2 hétben, ez az ex, fog-e feléd közeledni, mit tudhatunk meg róla, fog-e feléd közeledni? Fog-e közeledni feléd ez az ex a következő 1-2 hétben? Kijött az örvendezés, a szerelmesnél, a hűség, a pénz és a levél. Hát ez alapján még azt is mondhatnám, hogy igen. Nagyon úgy tűnik, hogy ő nagyon-nagyon szeretne veled kellemes perceket megélni, és ez mindent is jelenthet, minden típusú kellemes perceket, de beszélgetni is nagyon szeretne veled. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt az örvendezés, mit jelent, lesz-e találkozás, vagy mit akar itt az örvendezés. Hát,
Miért? Kijött a találkozás, a szomorúság, a hamisság és az özvegyasszony. Megvan az esélye, és egyes esetekben lesz is találkozás, más esetekben viszont valami közbe jön. És a levélre is kérünk szépen még, hogy ez itt mit jelent a következő 1-2 hét eseményei szempontjából. Kijött a bosszúság és az ajándék, és most nekem olyan, mintha az lenne, hogy nagyon szeretne beszélni veled, de nem úgy, mint régen. Valahogy bosszantja az, hogy talán régen nem úgy beszéltetek, ahogy kellett volna, vagy most már nem tud úgy beszélni, mint régen, hogyha régen jól ment a kommunikáció egymással, akkor most ez, mint hogyha már nem úgy lenne benne. De a másik esetben viszont azt jelenti, hogy nem úgy akar beszélni, hogyha régen nem ment jól, akkor most nem úgy szeretne, hanem úgy szeretne, hogy az egy nagyon kellemes, nagyon gördülékeny kis beszélgetés legyen. Köszönöm, hogyha itt voltál, ha megnézed, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, és köszönöm, ha megírod a véleményedet is, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!